így beszerezni magában az intézmények is. A második döntőjéhez érkezik a Megasztár 5. A közönség szavazatainak és Gusztus Bence tehetségének köszönhetően ismét izgulhatunk a halasi versenyzőért. Holnap este a legjobbak állnak majd színpadra, hogy elkápráztassák a zsűrit és természetesen a közönséget is. Gusztus Bence nagyon készül, ráadásul most egy magyar dalt énekelhet el. Ezúttal is számít a városlakók szavazataira. A halasi tehetséget néhány pillanattal a főpróba előtt értük el telefonon. Először is köszöntöm a nézőket. Hát eléggé húzósak a napjaim, most is éppen főpróbán vagyok. Már most tanulom a dalszövegemet, hát magyar fogok énekelni. A Kispál és a Bortól az életben című számot. És hát meg kiderül, mi lesz, most nem tudom még. Én szeretem nagyon ezt a számot, úgyhogy hála Istennek nem volt kifogásolni valóm, hogy ezt kaptam, úgyhogy én ennek örülök. Hát én ötödik leszek most a versenyzők közül, úgyhogy igazából ez nem is annyira rossz, mint előzőnek elsőnek lenni, mert nem volt azért annyira jó. Az ember nem is tudja, hogy magát beleélni, aztán már fenn van a színpadon. Úgyhogy igazából igen, kaptam kritikát, de tudom, hogy építő jellegűleg, úgyhogy én tisztelem a zsűritagokat, úgyhogy felfogom, amit mondanak, és próbálok ellene tenni, úgyhogy megpróbálok most úgy teljesíteni, hogy tetszett.